magára a legtöbb majd menni. Megyünk, Kálmán bácsi. Mindjárt. Na hát, így néz ki egy szép ágyi poloska fertőzés. Itt a peték, illetve a levedlett bőrök láthatóak, meg az ürülék. És ez körülbelül mikori történet lehet? Olyan 2 hetes körülbelül. Hát, tehát egy 2 hete vették észre. Igen. És addig nem volt vakarózás, meg kiütés? Nem. Aha, Kép mögött is van. látom. Azt nézem csak először itt a kép környékét egy kicsit, hogy mennyi látszik belőle, és hogy mit fogunk a kép hátulján találni. Tehát, hogy ez mennyire nem csak az ágyba fordul elő. Erre mondják, hogy jackpot. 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 Igen. Tehát itt talál.